Sziasztok! Megnézzük, hogy a következő 48 óráról mit mesélnek a lapok. Ismét két csoportot hoztam, az egyes és a kettes csoport, és lássunk is hozzá, hogy mit mutatnak a lapok azoknak, akik az egyes csoportot választották. Akik az egyes csoportot választották, számukra miről akarnak beszélni a lapok. Lássuk! Az egyes csoport számára kijött először a hírnök, vagy a lovas, aztán a medve, a róka, a fa és a ház. Hát nekem erről azt mondja, hogy a hírnök hozni fog egy hírt. Nem biztos, hogy jó hír lesz. Sőt, a medvével itt én azt érzem, hogy nem fogunk neki kifejezetten örülni, viszont lesz hozzá elég erőnk, hogy elviseljük, mert ez a hír, ez olyan tartalmú lesz, ami nem teljesen igaz. És megrengeti azt a régóta meglévő hitünket, bizalmunkat, ami ahhoz a dologhoz kötődik, amiről majd szólni fog. És ehhez erő kell majd. Ez lehetséges, hogy az otthonunkkal, a családunkkal kapcsolatos, lehetséges, hogy az egzisztenciánkkal, az életkörülményünkkel, vagy egyáltalán az eddigi gondolkodásunkkal, vagy erkölcsünkkel, szóval ami így lelki szinten valamilyen stabil alapot adott nekünk, és ennek a megrengetésére alkalmas lesz ez az információ, ami így be fog lépni az életünkbe. Mondhatnánk úgy is, hogy lesz benne hazugság is, de valamiképpen még igazságtartalma is lesz, és ezt mi pontosan érezni fogjuk. Hiába szűrjük ki, hogy ennek egy része hazugság, pontosan érezni fogjuk azt, hogy igazság is van mögötte. És ehhez van itt a medve, aki kellő erőt és kellő stabilitást ad nekünk ahhoz, hogy ezt így egyenes derékkal el tudjuk fogadni, és be tudjuk magunkba integrálni, mondhatom így is. De megkérdezem, hogy mi lesz ez a hír? Tudhatunk-e meg erről valamit, hogy ez a hírnök, ő milyen hírt hoz nekünk? Mit tudhatunk meg erről a hírről, vagy erről az információról? Miről szól? Mivel kapcsolatos? Erre kérnék szépen kiegészítést a hírnökre, hogy ő miről hoz hírt. Hát kijött ugye a gyűrű és a horgony. És ez utalhat egy olyan párkapcsolatra, amelyikben esetleg benne vagytok már, és azt hittétek, hogy ez sokáig tart. Nem szeretem azt a kifejezést használni, hogy örökre, mert ez egy tényleg örökérvényű kifejezés, és bár sokan elgondoljuk így dolgokat, de ezt nagyon óvatosan használom, ezt a szót. Szóval ez egy nagyon elkötelezett kapcsolatról lehet szó, amiről szól ez az információ, egy olyan kapcsolatról, ami tényleg régóta megvan, és tényleg hosszú távra terveztétek. És erről derülhet ki egy olyan dolog, ami, mondok egy példát, hogy mondjuk a másik az másfelé kacsingatott például. De ez a kapcsolat, ez lehet nem csak párkapcsolat, ez lehet valamilyen családi kapcsolat is, ami
amikor például valamelyik rokonunkban csalódunk, mert megtudunk egy olyan dolgot, hogy áskálódott mögöttünk, vagy most az jut az eszembe, hogy amikor például örökségről van szó, vagy ilyen osztozkodásról családon belül, akkor, hát akkor mindenki megmutatkozik, hogy ki milyen. És ez az információ, ez a hír, ez lehet egy ilyen jellegű is. A gyűrű nem csak olyan típusú, tehát nem csak párkapcsolatról szól, hanem egy ilyen kötelékeken alapuló kapcsolatról, már pedig a családi kötelék az elég kötelékeken alapuló kapcsolat. És elég régóta is meg lehet, szóval ezzel kapcsolatosan derülhetnek ki olyan dolgok, amelyeknek nem fogunk körülni. De, mint mondtam, itt van a medve, tehát nincsen okunk aggodalomra. És őszintén szólva, én amikor nagyon rosszul szoktak menni a dolgok, vagy éppen olyan helyzetbe kerülök, akkor ezt szoktam mondogatni magamnak, hogy ez is elmúlik hamarosan, túl leszek rajta nem sokára, tehát csak addig kell kibírni, ameddig túl leszek rajta, és akkor jön valami, és szokott jönni. De megkérdezem itt a rókát, hogy mi az, amit megtudhatunk a rókával, milyen hamisság lesz, milyen dolog lesz ez. Kijött a kert és a virágcsokor, és ebből most nekem az jön, hogy elsőre nem is fogod észrevenni. Mert ez egy kis szulid ajándékba bújtatott tör lesz. Tehát kívülről úgy látszik, hogy kedves, aranyos dolog, és tehát olyan, mint a Csipke Rózsika almája. Hozza, és gyönyörű. Csak azt nem mondja meg, hogy ez mérgezett, ez az alma. Nem a Csipke Rózsika, hanem a hófehérke almája. A Csipke Rózsika tüskéje jutott eszembe. Tehát a tüske volt az első, ami eszembe jutott, és aztán mondtam a Csipke Rózsika almáját. Vajon nem véletlenül. Tehát van itt egy rózsatüske, aki lesz olyan valaki, akinek egy ilyen tüskeszerű odaszúrás lesz, és lesz olyan, akinek ez a mérgezett almaszerű dolog jut, mert én nem véletlenül mondtam ezt, vagy kevertem össze ezt a kettőt, és mind a kettőt láttam magam előtt, tehát azért is mondtam ezt így. Jó, hát erről nem tudok meg, hogy most ki adja, vagy ki fogja ezt elkövetni, de esetleg még kérek a házra is valamilyen plusz információt. A házra is kérek szépen még valami pluszot, tehát ha kapunk rá, hogy mit lehet még erről tudni, mi az a házzal kapcsolatos információ. Kijött a kutya és a gyermek, tehát a hűség és az új kezdet lapja. Igen. Azt hiszem, ez mindenképpen egy olyan dolog lesz, ami arra késztet majd benneteket, hogy teljesen új alapokra helyezzétek el ezzel kapcsolatos gondolataitokat. Fájdalmas is lesz, viszont én egyfajta megkönnyebbülést is érzek belőle. Tehát lehet, hogy valahol a mélyen ti ezt tudtátok, és meg is könnyebbültök attól, hogy na végre, most akkor így már biztosan tudjátok, nem csak a ti rögeszmétek volt ez, hanem így ki is derülnek a dolgok, és én most ezt érzem, hogy akinek ez szól, aki ilyen helyzetben van, az
tudja azt, hogy ilyenre számíthat, és azt is tudja, hogy lesz hozzá ereje elviselni, túléli, és utána lehet újra kezdeni. És az már egy tiszta új kezdet lesz, ilyen gyermeki új tiszta kezdet lesz. És ez nagyon szép. És köszönöm, hogy megnézted, köszönöm, akik ezt választották, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megosztod a videót, és megosztod a véleményedet, vagy nem, az is teljesen rendben van. Mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok! Jó, és akkor lássuk a kettes csoportot választók, hogy ők, az ő számukra mi érkezik. A kettes csoportot választók számára milyen információ, vagy milyen dolog történik a következő 48 órában, mit tudhatunk meg, a lapok miről akarnak nekünk beszélni. Mi történik a kettes csoport számára, vagy kettes csoportot választóknál? Nem szeretném elkiabálni, és nem fogom elkiabálni, de ezek gyönyörű lapok. Kijött a botok 8-as, a szeretők, a kejhekász, az erő és az uralkodó. Nos, hát ennek nagyon nagy esélye van, hogy ez párkapcsolati témában lesz ez a dolog. A szeptemberi energiák nagyon kedveznek ezeknek a kapcsolati dolgoknak a rendezésére, illetve abban a tekintetben is a rendezésre, hogy vagy lezárni, és egy teljesen újat, másikat kezdeni, vagy a meglévő újul meg, és itt a központi helyen a kejhekáza szerepel, tehát ez is erről beszél, hogy ez egy érzelmi megújulás lesz, tehát, hogy vagy az a kapcsolat újul meg, vagy akinél úgy van, hogy már szeretne megszabadulni, de valamiért eddig nem sikerült, ez a, hát nem biztos, hogy 48 óra, de ezzel kezdődő időszak, ez hozhat egy teljesen új dolgot. És a botok 8-assal ez egy váratlan gyors dolog lesz, amire egyáltalán nem lesztek felkészülve, sőt, olyan is lehetséges néhányatoknál, hogy annyira nem lesztek rá felkészülve, hogy hirtelen azt se tudjátok, hogy most mit csináljatok, hogy elfogadjátok ezt az ajánlatot, vagy ragaszkodjatok a régihez. De itt ugye a szeretők lapja, ugye a választás lapja is, és az érzelmes döntés lapja is, tehát nagyon érdekes és nagyon fontos, hogy jó döntést hozzatok itt a tekintetben, hogy belementek-e vagy sem, mert itt még nem azt kell eldönteni, hogy most egyiket dobom-e vagy nem dobom, hanem azt, hogy ez az új lehetőség, ami így a botok 8-assal berobban az életetekbe, azzal éltek-e? Elfogadjátok-e ezt a nyújtott kelyhet, vagy nem? De itt a kelyhek ászát követi az erő, és aztán az uralkodó lapja, ami azt mutatja nekem, hogy célszerű elfogadni, meg lesz az erő bennetek ahhoz, hogy döntsetek is, itt a szeretők lapjánál ugye a döntés lapjával, hogy meghozzátok a döntést, és uralni is fogjátok a helyzeteket, ami ebből kialakul. Bár érzelmi ajánlatról van itt szó, de az uralkodó bölcsen tud dönteni. Hát azért uralkodó, mert ő uralja az érzelmeit is, uralja az anyagi világot is, ő uralja a szenvedélyét, a tüzét, a gondolatait. Tehát ő képes egy olyan döntést hozni, ami a legjobb eredményt hozza ki ebből. Akármennyire váratlanul is történnek itt a dolgok, mégis ő képes meghozni a döntéseit. És akkor megkérdezem, hogy a szeretők lapjáról mit lehet itt még tudni? Milyen információt kaptunk ezzel kapcsolatban?
Kijött a botok hármas és a érmék hetes. És ebből most az jön nekem, hogy ugye mondtam, hogy az uralkodóval és az erőlapjával meg is tudjátok hozni ezt a döntést. De itt most arra jött utalás, hogy azért ne kapkodjátok el. Nézzétek meg itt a botok hármassal azt, hogy milyen pozitív és negatív tulajdonságai vannak ennek a döntésnek. Például, amikor egy bármilyen élethelyzetben van, főleg párkapcsolatnál ajánlott, vagy akármilyen élethelyzetben, célszerű írni egy listát. És az is igaz, hogy papíron is célszerű leírni, vagy számítógépen, tök mindegy. A lényeg az, hogy leírni, és ne csak fejbe hozzuk össze, hanem egy maradandó állapotra hozzuk, vagy készítsük el. Írni egy pozitív, meg egy negatív listát, és azt megnézni. És akkor melyikből van több? A pluszból, vagy a mínuszból? Aztán eltenni, és holnap, ha aludtunk rá egyet, akkor megint megnézni. És esetleg, ha jut eszünkbe még valami a listához, akkor még hozzáírni. Tehát amikor így például a türelemlapja az érmék hetessel kijön, akkor nagyon tanácsos egy ilyen érzelem alapú is, de értelem alapú döntést is megnézni, és úgy meghozni ezt a döntést. Bár ugye az érzelem és értelem döntéséről szól elvileg a szeretők lapja, de mivel itt ez egy új érzelmi szituációt ír le a kejhekászával, itt az érzelmeket azért óvatosan kell kezelni, illetve ha nagy teret engedsz neki, akkor nekem az jön ebből, hogy akkor lehet az érzelmeinket előtérbe engedni, ha feldolgoztuk azokat a múltbeli traumáinkat, ami az érzelmeinket érte. Például az összes veszteségérzésünket, az összes veszteséggel kapcsolatos fájdalomérzésünket feldolgoztuk. Ha ezen túl vagyunk, akkor lehet azt mondani, hogy akkor engedek az érzéseimnek, és akkor hadd menjen. De addig, ameddig az érzéseinket mondjuk egy múltbeli veszteség uralja, addig nagyon óvatosan tanácsos ezzel ennek átadni a terepet, mert olyan helyzetekbe tud belevinni bennünket, ahonnan aztán nagyon nehéz kimászni. Egyrészt, másrészt pedig, ha például az a feladatunk, hogy ezeket az érzelmi nehézségeket, fájdalmakat megtapasztaljuk, és nem oldjuk fel, mint ahogy például egy párkapcsolatnak a megszűnésekor, nem dolgozzuk fel a párkapcsolati veszteséget, hanem mindjárt beleugrunk egy másikba, akkor szinte biztosak lehetünk abba, hogy meg fogja ismételni előbb-utóbb magát az élet, mert azért jött az előző is, hogy tanuljunk belőle valamit. És ha nem tanuljuk meg, akkor úgy jön a következő, ha abból se tanulunk meg, akkor utána is jön egy következő, és ez mindaddig jön, ameddig meg nem tanuljuk. Ilyen az élet leckénk, amiket így kitalálunk, vagy hoz nekünk az univerzum elénk, tehát itt most ez a botok hármas és érmék hetes kombó engem, nekem ezt mondja, hogy azok, akik még nem dolgozták fel ezt, nem? Nincsenek túl ezen a lelki vagy érzelmi feldolgozáson, azok nagyon óvatosan hozzanak döntést. Itt erre a hirtelen ajánlatra vonatkozóan. És akkor még kérnek szépen az erőre, plusz információt. Kejhek királya és a remete. Én nekem ez pont azt mondja, amit az előbb mondtam, tehát, hogy az érzelmi minőségünket egy belső önismeret, vagy belső befelé nézéssel meg kell
vizsgálnunk, és ha ezt megcsináltuk, és látjuk már, hogy mi a tiszta és követendő következő lépés, na akkor lehet tovább haladni. Viszont ehhez őszinteségre van szükségünk, nagyon gyakran beismerni például azt, hogy mi az, amit mi elrontottunk, vagy mi az, amit mi nem jól csináltunk, és ne így fogalmazzuk meg tulajdonképpen, hogy nem jól csináltunk, hanem hogy mi az, amit másképp kell csinálni. És egészen másképp hangzik, mint hogyha mi most magunkról negatívot mondunk, mert pont azt csináltuk, amire képesek voltunk, viszont a remetével, a bölcs csebbé válláslapjával, azzal pedig azt mondjuk, hogy nem ítéljük el magunkat, mert azt tettük, amit tudtunk, viszont meg kell látnunk belőle, hogy az bennünket milyen helyzetbe vitt, és legközelebb másképp kell tenni, mert ha fájdalmas helyzetbe vitt, akkor legközelebb nem szeretnénk fájdalmas helyzetbe kerülni, tehát másképp kell döntenünk, másképp kell cselekednünk, és ezt jelenti itt a remete és a kelyhek királya, hogy az érzéseinket jó mélyen megnézni, hogy honnan erednek ezek, most történt először, mert gyakran van az, hogy például ifjúkori szerelmünk okozott bennünk egy olyan érzelmi sérülést, amit akkor nem dolgoztunk fel, mert fiatalok voltunk, meg ki tudja, hogy miért, megjött gyorsan a másik, és akkor hát egy fiatalon az úgy lehetséges, hogy egyik jön, és azt, vagy egyik megy, és akkor már jön is hamar a másik, tehát nincs időnk a lelki gyászra, és ezt cipeljük tovább magunkban. És most ezt mondja a lapok, hogy álljunk meg, és ezt a régi elmaradt dolgot, ezt pótoljuk be, és tegyük meg. De egyébként tökéletesen jó eredményt mutatnak ezek a lapok, hogyha tényleg megcsináljuk, hanem akkor is lesz szép időszakunk, csodás, csak akkor a menet közben kell megtenni mondjuk ezt a felismeréseket például, mert még ott sem késő, és akkor ott lehet korrigálni, vagy ismét oda jutunk, ahol az előzőt abba hagytuk, de most már azért nagyobb biztonsággal tudtok mást is választani, mint ahogy legutóbb. Nagyon örülök ezeknek a lapoknak, nagyon szépek. Remélem, hogy sokotoknak fog ez összejönni, mert tényleg ez egy olyan dolog, ami most tényleg elindulhat ebben a következő 48 órában, és valamikor lecsengi magát, nem mondom, hogy két nap alatt, lehet, hogy ez 2-3 hónap is lesz, mire odáig értek, hogy ebből konkrét valami lesz. De az ajánlat az megérkezhet, vagy egy ismeretlen, vagy egy ismerős betoppanhat az életetekbe úgy, ahogyan eddig mondjuk nem gondoltatok rá. És kívánom, hogy ez minél többötöknek így legyen, és sikerüljön a legjobb módon megtenni, amire szükség van. Úgyhogy köszönöm azt, hogy megnéztétek, hogy itt voltatok. Minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!